Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. A PP azt jelenti, hogy Problem Prevention Holding, tehát probléma megelőző holding, ez a szervezetünk, illetve a szervezeteink összefoglaló neve, mert ugye itt nem egy cégről van szó, hanem több cég, vállalkozások, magánszemélyek holdingszerű működéséről van szó. Itt látható is, láthatjátok is, hogy ugye több dolog, tehát több szervezet együttműködése, illetve magánszemélyek együttműködéséről szól a dolog. Szeretném megkérdezni, ki az, aki nem elégedett azzal, amifelé halad a világ? Mi baj van a világ haladásával? Jobb irányba kellene haladni. Jobb irányba kellene haladni? Hát igen, ezt tudjuk. Több szeretet kellene? És mi lesz akkor, hogyha mi várható ebbe az irányba halad tovább a világ, szerinted? Föld vége? Egy olyan dologról szeretnék nektek egy-két dolgot elmondani, amit ugye, nem tudom, aki esetleg nem tudná, van egy olyan képességem, hogy úgy kapok információt, ha kérdezek. Tehát ugye az azt jelenti, hogy onnan kapok információt, tehát eddig ugye minden válasz, ami érkezett, az 100%-ban biztos volt. És én biztosan tudom, hogy a legfelső szintről jönnek a válaszok, mert csak pozitív válaszokat kaptam még. És ugye arra is kaptam választ, hogy mi van akkor, hogyha valakinek van olyan képessége, hogy kaphat válaszokat, és kap olyan válaszokat is, ami nem pozitív. Tehát mi van azokkal, mert megkérdeztem ezt is, és akkor megmondták, hogy ugye ezen a, tehát itt a bolygón az emberek, akik tudják venni az információkat bizonyos földön túli lényektől, nyilván ez nem a lakosság nagy részére igaz, hanem bizonyos személyekre, ugye nem csak a rossztól vagy a jótól lehet válaszokat kapni, hanem vannak különböző, mi ezt úgy szoktuk nevezni, entitások, tehát különböző olyan szellemlények, akiknek a válaszait egyes személyek foghatják. És ugye közvetlen kommunikáció folyik a, tehát ilyen, most a közvetlen kommunikációt úgy értsétek, hogy van egy kérdés, és akkor jön a válasz. Jó, tehát az ember részéről van egy kérdés, és a földön túli lény pedig válaszol, és ugye csak az válaszolhat, tehát csak olyan lénytől várhatunk pozitív válaszokat, akik gyakorlatilag minden tekintetben jót akarnak az emberiségnek, illetve a bolygó számára, vagy az emberek számára. Na most, és kik lennének ők, akik jót akarnak? Tehát nem tudom, mennyire tudjátok, vagy nem tudjátok, nyilván akik itt tanulnak, tudják, hogy a világegyetemben ugye van egy olyan, hogy teremtő, amelyik től kiindult a teremtés, és amely megteremtette az emberi lelkeket is, illetve a lelkeket is a világegyetemben. És egyébként pedig ugye a világ az nem egységes, tehát nem lehet azt mondani, hogy egységes világhatalom van, mint ugyanúgy, ahogy a bolygón sem lehet azt mondani, hogy egységes földi hatalom van, tehát ugyanúgy a világegyetemben sem egységes a világhatalom, ami azt jelenti, hogy volt, akik szembefordultak ugye a teremtővel szembe, tehát az atya teremtővel, vagy az első számú teremtővel szembe, és megosztották a világot, és ugye elég sokan, sok olyan lélek volt, ilyen öreg lélek, amelyik szembeszállt a
teremtővel szembefordult, inkább úgy mondanám, de szó szerint szemben állásról is beszélhetünk, hiszen most mondok példát, mondjuk a 13. században történt egy hatalomváltás itt a naprendszerben, tehát más került hatalomra, és ugye azóta azok vannak hatalmon, akik a 13. században hatalomra kerültek, és ők szerezték meg a naprendszert. De ugyanúgy képzeljétek el, hogy odafönt a dolgokat, mint idelent, hogyha mondjuk megszerzett egy földön egy területet, mondjuk egy országot, egy másik ország, akkor abban az országban mindig voltak olyan emberi lények, amely ugye próbálták visszaállítani a régi rendet, vagy a régi rendszert, vagy a régi hatalmat. Tehát mindig voltak ilyenek, és hát itt a naprendszerünkben is van ilyen, és ezt ugye a fentiek tudják, tehát ami azt jelenti, hogy a naprendszerünkben vannak olyan bolygók, többek közt a Föld is, ahol olyan lények élnek, akik nem ezt a hatalmat képviselik, hanem az előzőt. És ezáltal ugye az emberek eléggé megosztottak, mert ugye az egyik, tehát a jelenlegi hatalmi, tehát amelyik birtokolja a naprendszerünket, mondhatjuk azt, hogy Isten vagy Istenek, mindegy, azok a személyek, lények, inkább úgy mondanám, a jót képviselik, mivel magas rezgésűek, onnan tudjuk, hogy a jót képviseli valaki. Tehát egy emberi lény is így működik, minél magasabb rezgésű egy emberi lény, annál inkább jó. Mi a jó? Tehát ugye a jó is meghatározott, tehát nem relatív a jó. Tehát a jó mindig az, ami például, mondok példát önmagaddal kapcsolatban, hogyha valaki olyat tesz, amit bezzeg nem szeretnéd, ha veled tennének, de azért te megteszed, akkor ugye az nem jó. Ha valaki mondjuk olyat tesz, ami a többség érdeke ellen van, akkor az nem jó. Ha valaki mondjuk elmulaszt olyat megtenni, amit bezzeg vele szemben szeretnék, ha valaki megtette volna, akkor ugye az nem jó. Vagy ha nem tesz meg olyat, amit a többség érdekét szolgálna, akkor az nem jó. Tehát ami azt jelenti, hogy ha megnézzük a jót, az mindig a szeretet alapján működik, és megnézzük a rosszat, az mindig hatalmi érdek alapján cselekszik. Tehát így lehet megkülönböztetni a jót a rossztól, hogy a jó az mindig szeretet alapon működik, a rossz az pedig mindig hatalmi érdek alapján cselekszik. Tehát ha hatalmi érdek van egy dologban, akkor az nem a jót képviseli, a jó az mindig a szeretet alapján működik. Tehát onnan tudod, hogy valami jó, hogy a jó az nem büntet. Tehát a jónál nincs büntetés. Mit jelent az, hogy nincs büntetés? Bármit tesz egy értelmes lény, akkor a hatalmi vezetője,
Tehát a vezetője nem bünteti meg. Még akkor sem, hogyha ő rosszat tesz. Tehát nincs büntetés. Egy értelmes lényt nem kell büntetni, mert egy értelmes lény képes a megértésre. Világos ez? Minél értelmesebb egy lény, annál képesebb a megértésre, és nem kell, ezért nem kell büntetni. Tehát, hogyha bárki büntet a világegyetemben, akkor az onnantól kezdve nem, tehát nem jó helyről kapta a büntetést. Tehát nem olyantól kapta. Na most ne értsétek félre, a büntetés az nem az, amit te büntetésnek élsz meg. Tehát, hogyha te mondjuk egy, az életedben egy problémád büntetésnek élsz meg, akkor az attól még nem büntetés. Mert nézzük meg, hogy működik ez a mi esetünkben. Tehát, hogyha mondjuk valaki ártó tetteket követel az életében, és utána nehézségei támadnak az életben, méghozzá folyamatosan nehézségei támadnak. Ezért a legtöbb ember ezt büntetésként éli meg, sőt így is tanították, tanítják, hogy a Jóisten bünteti a cselekedeteiért. Na most a Jóistenben benne van, hogy Jóisten, a Jóisten nem büntet. Ha egy Isten büntet, akkor az nem Jóisten. Világos ez? Tehát, mondok példát, amikor azt mondja, ki hozta le a hegyről a 10 parancsolatot? Mózes. Mózes lejött a hegyről, ő kapott egy parancsot, hogy büntesse meg azokat az embereket, akik bálványimádók. És úgy került be a köztudatba, hogy a Jóisten mondta ezt parancsul neki. Jóisten nem parancsol ilyet. Na most, mint ha jobban utána nézel ennek a kérdésnek, akkor rájössz arra, hogy ez a Jóisten, ez Jehova volt. Ami azt jelenti, hogy Jehova adta ki a parancsot Mózesnek, hogy büntesse meg azokat, akik bálványi imádást folytattak. Na most, ha jobban utána nézel a múltra vonatkozó leírásokban, akkor rájössz arra, hogy Jehova soha nem volt Jóisten. Hát a hozzánk képest Istennek mondható, de ő gyakorlatilag a teremtőnek egy teremtetje, ugyanúgy, mint bárki más. És gyakorlatilag, ha jobban utána nézel ennek a dolognak, akkor a Jehovának igen nagy szerepe volt abban, hogy ez a test, amiben most az ember leledzik, létezik, ez megalkotásra került. Tehát Jehova szerepet játszott ennek az emberi testnek a megalkotásában. A lelkünk megalkotásához az ég adta világon semmi köze nincs. Na most ebből nyilván világosan látszik, hogy Jehova az egy, ha most hozzánk képest ugye a magasabb rendű lényeket Istennek tekintjük, akkor egy olyan Isten, amelyik mondjuk nem Sátán, de nem is a jó Isten. Na most, tehát hogy egy ember honnan kap információkat, tehát nézzetek meg a vallásból, a különböző vallásokban hány Isten jelenik meg. És azok közül nagyon kevés a valóban teremtő jó Isten. Tehát a vallások általában azokat az isteneket jelenítik meg, akik lejöttek a földre, és akikkel az emberek személyesen találkoztak. Nem egy ember, hanem emberek, vagy emberek egy csoportja
találkozott. Tehát megnézed a vallásokat, akkor az összes vallás mind arról szól, hogy olyan Isten tekint a jó Istennek, amelyik lejött a földre. Na most ebben kapcsolatban csak annyit mondanék, hogy a jó Istennek nem kell lejönni, a teremtő jó Istennek nem kell lejönni a földre, mert a teremtő jó Isten energiája mindenben benne van. Ezáltal, mivel mindenben benne van, ezáltal mindenről értesülést kap. És mindenről értesül. Világos ez? Tehát neki nem kell lejönni ide, hogy körülnézzen, hogy vajon mi van a földi emberekkel. Világos ez? Na most, tehát amikor az emberek kapnak valamilyen információkat, és abban valamilyen jellegű büntetés benne van, akkor az biztos, hogy nem a jó Istentől származó információ. Na most én se azt mondom, hogy a jó Istentől kapom az információt. Oké? De én legalább olyan istenektől kapom, akik most a naprendszerünk urai. Világos az? És én őket képviselem. Na most ők nem csak a naprendszerünk urai, hanem ugye a galaxisnak az urai is egyben. De van másik galaxis, amelyiknek nem ők az urai. Jó, tehát amikor az ember visszatérve a büntetésre, amikor te büntetésként érsz meg valamit, akkor a következő történik. Tehát te cselekedtél valamit, mondjuk menjünk ahhoz a példához vissza, hogy valaki hosszabb ideig ártásokat követel valamilyen személy vagy személyekkel szemben. Majd egy idő után ennek issza a következményét, nehézségei lesznek az életben hosszabb távon. Ugye ez ismerős ez a dolog, ezzel bárki találkozhatott közvetlenül személyesen, vagy mások által. Amikor így működünk, akkor a következő történik. Az ember elkövet dolgokat, de az emberben van egy lélek. És ez a lélek, amikor lejött ide a földre, ugye akkor törölt tudattal jött le, és nem annyi tudása van a lelkünknek, amennyit itt megtapasztalt. Hanem a lelkünknek annyi tudása van, amennyit itt megtapasztalt, plusz abban a kommunikációban megkapott, amit mi ezt úgy hívjuk, a teremtőjével kommunikált. Tehát mit jelent ez, hogy a teremtőjével kommunikált? Mindenkinek az a teremtője, aki rávette arra, és megbeszélte azt, hogy te most ide leszüles. Világos ez? Tehát neked az a teremtőd, az a főnököd. Tehát aki elérte azt, hogy ide leszüles, abba a családba leszüles, akkor, amikor leszülettél, stb. Stb. De ez a leszületés, ez nem a születésed pillanata, hanem ez a leszületés a fogantatásod pillanata. Tehát amikor egy ember megfogan, akkor jön le a földre a lélek, és előtte már meg volt beszélve, hogy te hova fogsz beszületni. És aki ezt lekommunikálta veled, na az a teremtőd, és az vállalta azt, hogy nyomon kísér, nem közvetlen formában, hanem közvetett formában az életed során, és segít abban, hogy végigcsináld a vállalásodat. Nem közvetlenül segít, közvetett formában segít. Közvetlenül információval tud segíteni, ami azt jelenti, hogy a lelked közvetlen kommunikációs kapcsolatban van vele. Tehát távinformációs kapcsolatról van szó. Tehát ő nincs jelen a bolygón, ő egy olyan személy, amelyik itt van a naprendszerben, de nem a bolygón van. Világos ez? És ezt a szemét tekintem én az én teremtőmnek.
mert ugye ővel kommunikáltam le az, hogy miként fog alakulni majd az itteni életem. Mivel szabad akarat van, ezért nem biztos, hogy úgy alakul az életed, de mivel ugye van benned egy lélek, és ez a lélek, mikor kitörölték belőle az összes információt, ha egy lélekből kitörlik az információt, akkor egy dolog marad, a tiszta szeretet. Tehát a tiszta szeretet. Ezért, ha megnézed a csecsemőt, tiszta szeretet alapon működik, főleg akkor, hogyha egy kiegyensúlyozott anyuka a pocakjába volt benne. Hát ha az anyuka nem volt kiegyensúlyozott, akkor már ott van egy sérülés. Nem is egy akár. Tehát sérülések, inkább úgy mondanám. Tehát, amikor az ember megéli azt, hogy mintha büntetés lenne egy életének egy bizonyos szakasza, akkor ez nem büntetés. Tehát minden, ami probléma az életedben, azt megélheted ugyan büntetésként, csak én nem javaslom, hogy úgy éld meg. Ugyanis minden, ami probléma az életedben, tudatlanságból fakad. Minden. Mondom még egyszer, minden, amit megértél az életben problémát, az tudatlanságból fakad. Ha jobban megnézed, ez teljesen egészében, 100%-ban így van. Ha oda lett volna több tudásod, akkor azt nem csináltad volna. Na most, az ember úgy működik, hogy van egy testi vezérlésünk, van egy elménk, annak van egy olyan része, ami az állatéhoz hasonlít, ami tisztán ösztönök alapján működik, egy beprogramozott dolog gyakorlatilag, illetve folyamatosan programozódik az életünk során, és van egy másik részünk, ami a lelkünkhöz kapcsolódik, az pedig a tudás, a tudatunk. Tehát ne a lexikális tudásra gondolj, hanem arra a tudásra gondolj, amit ugye megtapasztalsz az életedben olyan szinten, hogy tudatosan teszel utána dolgokat. Tehát nem ösztönösen, hanem tudatosan. Tehát amikor az ember azt éli meg, hogy büntibe van az ártó tettei miatt, akkor igazából nem büntibe van, hanem éppen a saját lelke próbálja rávezetni az illetőt a jó dolgokra, tehát a helyes útra. Nem tudom, ezt értitek-e? Tehát az, hogy mi mit élünk meg, az egy dolog. És amit tesz a lélek, az egy másik dolog. Ez a kettő, ez független egymástól. Azért független, mert mi akkor is tudnánk működni, mint lények, hogyha nem lenne bennünk egy ilyen típusú lélek, mint ami van. Csak akkor legfeljebb úgy működnénk, mint mondjuk egy, hát mint egy majom. Tehát inkább a majomhoz hasonlítanám a működésünket. Mert ugye azok az értelmesebb, legértelmesebb lények, meg leginkább hasonlatosak hozzánk. Tehát egy majom, mondjuk egy, mit tudom én, mondjuk egy csimpánz, vagy egy gorilla, tehát valami ilyesmi. Jó, szóval, tehát ne ilyen fejletlenebb majomra gondolj, hanem a legfejlettebbekre. Tehát az azt jelenteni, hogy akkor nem tudnánk így működni, nem tudnánk mi sem gondolkodni, ugyanúgy, mint az állatok sem tudnak gondolkodni. Na most, lényeg az, hogy amikor egy ember azt éli meg, hogy problémái vannak az életben, és nehézségei vannak folyamatosan, és nem úgy alakul, ahogy kellene, mondjuk hangulatilag se olyan, nem tudom, energiája sincs elég, akkor ugye annak a következménye, amit előtte megélt. És a lélek próbálja ráterelni a helyes útra az illetőt. Most mondok példát. Ha egy ember ártó tetteket követ el, mondjuk folyamatosan, mit tudom, mondok példát. Tudom, valakinek van egy felesége, és ilyen, mondjuk ő nem érzi kellőképpen a férfiasságát, a férfiról van szó,
ez valószínűleg neveltetési probléma, tehát abból származó neveltetési probléma, hogy a nem volt igazából olyan apja, aki jó példát mutatott volna számára. Mit tudom én, gyakran, tehát sokat volt távol az apa, vagy túl gyenge volt az apa, vagy nem foglalkozott kellőképpen a családdal az apa, stb. Stb. Tehát nem jó minta volt a férfi, tehát a gyerek, fiú-gyerek számára. Ezért ugye ő felnőtt, és igazából mivel férfi mintát nem látott, tehát helyes férfi mintát nem látott, ezért ugye nem is alakult ki benne, hogy milyennek kellene egy helyes férfi működésnek, ezért ő mindig bizonyítani akarja, hogy ő férfi, és ezért fogja és megcsalja a feleségét. Világos ez? Sőt, akár mondjuk rendszeresen megcsalja, azért, hogy ezzel ő bizonyítsa magának, hogy ő férfi, nem tudom, értitek-e? Tehát nem azért, hogy ki szúrjon a feleségével, csak az neki kevés, mint bizonyíték, főleg, hogyha az asszony otthon jó erőteljes, mert valószínű, hogy az ilyen férfi jó erőteljes feleséget kap, ezért ugye folyamatosan ugye csalja, és mondjuk tételezzük fel, hosszú távon csalja a feleségét. És akkor mit csinál vele a lélek? Fogja és elgyengíti őt. Miért? Hogy ne tudja ezt csinálni tovább. Értitek? Tehát nem lesz energiája, tehát ő úgy fogja megélni az utána következő részt, hogy nincs energiája. Miért nincs energiája? Hát, hogy ne csinálja azokat az ártalmas dolgokat tovább. Értitek? Jó, de ez kihat az egyéb életére is. Ha nincs energiája, akkor mindenütt kevés lesz az energiája, hogy tennie kellene. Tehát legyengíti az illetőt, hogy nagyon egyszerű, elromlik az illetőnek a hangulata, és már is az illetőnek nincs annyi energiája, mint amennyi kellene, hogy legyen. Jó? Tehát minden, ami az életünkben probléma, az egy válasz az ártó tettekre. Egy olyan jellegű válasz, amit a lelkünk idéz elő. Tehát minden probléma mögött, ami csak létezik, megtalálható a lelki ok. Milyen lelki ok? Az azt jelenti, hogy a lélek idézte elő azt a problémát, de azért, hogy vagy a helyes útra terelődj, vagy kiiktasson abból a működésből. Mondok egy példát, itt valaki annyit dolgozik, hogy majd beleszakad. Akkor fogja, azt csinálja a lélek, és megbetegíti. Ne tudjon dolgozni. Ennyi. Ilyen egyszerű. Érted, hogy ne szakadjon bele a munkába. Tehát, ami probléma történik az életedben, ugye négy területen kapjuk a problémákat, betegség, baleset, családi probléma, anyagi probléma, ide besorolható mindenféle probléma. Mind, ami történik veled, azt mind a lelked idézi elő. De miért? Azért, hogy helyes útra terelődj. Na most, ha te tudnál hallgatni a lelkedre, akkor nem kellene ezt csinálni a léleknek. Tehát ha úgy működne jelenben az ember, mint ahogy működött régen, hogy simán hallgattak az emberek a saját lelkükre, érted? Tehát szó szerint megértették a lelkük sugallatait, és ezáltal nem tették meg azt, amit nem kell megtenni, és megtették azt, amit meg kell tenni. De mióta az emberek ezt nem tudják csinálni, hát a léleknek nincs más eszköze, mint az, hogy bizonyos problémákon keresztül próbálja az embert rávezetni arra, hogy másként kellene élni az életének bizonyos részét. Vagy akár az egészét. Mi az oka annak, hogy nem tudjuk venni a léleknek az üzenetét? Két ok van, két alapvető ok, aztán lehet, hogy mindjárt jön egy harmadik is. Mindegy. Két alapvető ok van. Az egyik az, hogy folyamatosan szaporodik a lélekszám. És egyre nagyobb a zaj.
Na ez olyan, mint mikor egy rádión egyre több csatorna van, és már egymást zavarják az adások. Világos? Ezért van az, hogyha valaki fogja és elvonul, ott, ahol egy lélek sincs, akkor sokkal hamarabb megharja a lelke hangját, szavát, mint amikor az ember tömegben van. Főleg egy olyan tömegben, ahol szó szerint mondjuk egy stadionban, egy koncerten. Nézd meg, úgy viselkednek az emberek, mintha nem lennének százasok. Tehát a lélek az nem tanácsolná azt, hogy ott ő tomboljon. Világos ez? Tehát ez az egyik ok, hogy és milyen törekvés van még, ráadásul ugye az a törekvés, hogy az emberek költözzenek be városokba. Hát nagyon egyszerű oka van, azért kell beköltözni városokba, hogy nagy legyen a zaj, és ne tudj meghallani a lelked szavát. Világos ez? Na most, van egy másik ok, ami miatt a mai ember nem nagyon hallja a saját lelke szavát, ez az egyik, az előző. A másik pedig, mikortól kezdett így hirtelen egyik pillanatról másikra megváltozni az, hogy az emberek elkezdtek hülyeségeket csinálni. 90-es évek második fele. Itt Magyarországon. Miért? A mobiltelefon miatt, így van. Tehát a mobiltelefon tornyokon keresztül nyomnak olyan frekvenciát, ami zavarja a vételt. Tehát a lelkek küldik az üzenetet ugye a tudatnak, de a tudat nem tudja fogni. Világos ez? Ez sima frekvencián keresztül. És zavaró, tehát a mobiltelefon gyakorlatilag az, a mobiltelefon rendszer az egy zavaró körülmény ahhoz, hogy tudjuk fogni az adást, a lelkünk szavát. No szóval a lényeg az, hogy itt vagyunk mi emberek, és ugye úgy élünk meg dolgokat, ami egy kicsit ugye fura az ember számára, hogy problémaként élünk meg mindent, az közben mindennek utána nézünk, akkor tudatlanság. És ugye azért mondtam el nektek most ezeket a dolgokat, hogy ugye majd mindjárt kiderül, hogy miért mondtam el. Van még egy dolog, amit bevezetőként ugye ahhoz kapcsolódóan elmondanék, hogy miért vagyunk itt a Földön. Ugye tudjuk azt, hogy alapvetően azért jöttünk ide, most nem minket nézzünk, hanem nézzünk mondjuk ezt az emberiséget, és az emberiség lélekszámának a növekedését. Ugye ez mondjuk egy olyan 15 ezer évvel ezelőtt történt gyakorlatilag, hogy ez az emberiség ugye ide jött a Földre. De hát nem emberiségről van szó, hanem ugye egy ilyen folyamatos lélekszám növekedésről van szó. És ugye ez azután indult el, amikor volt egy vízözön, amelyik ugye kipusztította az előző emberiséget, amely ugye teljesen másként működött, mint ahogy mi működünk, eleve sokkal hosszabb életű volt, stb. Nem volt reaktív elméje, stb. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ugye azért vagyunk itt, hogy megtanuljuk a feltétel nélküli szeretet alapon való működést. Ugye azért vannak itt az emberek. És akkor föltettem azt a kérdést, hogy de miért jönnek vissza az emberek? Miért jönnek vissza? Tehát miért nem fejlődnek fel egy olyan szintre, hogy tovább léphessenek egy magasabb szintű létforma irányába? Tehát ugye egy élet alatt meg lehetne azt csinálni, hogy az ember felfejlődjön egy magasabb szintű létformába.
És hát ugye miért jönnek vissza? Tehát miért nő a bolygó lélekszáma? Ugye tudjuk, azért nő a bolygó lélekszáma, mert leküldik azokat a lelkeket, akik segítő szándékkal jönnek le, hogy kivezessék az emberiséget ebből a slamasztikából, amiben most van. És ugye küldik le a lelkeket, jönnek a friss lelkek, és utána itt maradnak. Tehát eleve az életükben nem fejlődnek föl olyan szintre, és utána visszajönnek a bolygóra sokan. És az volt a válasz, hogy a szex miatt jönnek vissza. A lélek is így lesz ki? Nem a lélek. Nem a lélek. A testen keresztül élvez a lélek. Tehát a szex, érted? Na most, hogy megmagyarázzam ezt a dolgot, honnan kezdődött a nagy probléma? Honnan kezdődött a probléma, amikor az isteni lelkek testet öltöttek, és lejöttek szeretkezni az emberi lelkekkel? Na, ott kezdődött a probléma. Innen kezdődött az egész. Tehát lélekformában nincs szex, csak tisztán szeretet. A szeretet az meg nem szerelem. Világos? Tehát amikor egy ember szexel, az inkább a szerelemhez kapcsolódik, köze nincs a szeretethez. Oké? És ha megnézitek a szexet, ugye, ha azt jól csinálja a férfi meg a nő, akkor ott van egy felfokozott élvezet. Egy olyan fokú élvezet, amit a legtöbb emberi lény más tevékenységgel nem ér el. Gondoljátok végig. Tehát tehet a legtöbb ember bármit az életében, nincs egy olyan vagy egy hasonló érzése, mint maga a szexuális öröm. És ezért jönnek vissza az emberek, képzeljétek el. A testi élvezetért. Érdekes, nem? Na szóval lényeg az, hogy ugye odafönt ez hogy működik? Hát eleve ott kezdődik, hogy a léleknek nem kell szex. Tehát az nem tud, nem is akar, nem is tud szexelni a lélek. Hogy van szex? Nincsen. Ott fönn nincs. Nincs szex. A testeket pedig teremtik. Tehát nem szex által teremtik a testeket. Tehát ami azt jelenti, hogy nincs szex. Tehát ha hiába van testük, akkor sem szexelnek. Világos ez? Nem tudja, hogy van szex. Tudni tudják, hogy létezik ilyen a világegyetemben, csak nem gyakorolják. Oké? És gyakorlatilag itt van a szex. A Föld egy nagy kuplerá, szó szerint így van. Jól mondod, így van. Na jó, abszolút jól mondod. Így van, és jönnek a kupiba az emberek, a nők is, meg a férfiak is. Illetve a lelkek. Nem annyira. Nem annyira, mert ez közvetlen az anyaghoz kapcsolódik. Tehát a szex az az állatvilágból, a faj túlélése érdekében jött létre. Ami azt jelenti, hogy ha megnézitek, ez úgy van kialakítva, hogy a nő a fajfenntartás, tehát inkább a nőnemű a fajfenntartás, a hímnemű pedig az élvezet. Tehát ugye a hímneműek azért szexelnek ugye az állatvilágban, mert élvezik, mert nagyon jó érzés számukra, de ösztönből fakad ez. Ugye ösztönösen tudják. A nőstény, tehát a nőneműek meg ők tartják fönn a fajt. De hát ahhoz, hogy ugye föl legyen tartva a faj, hát ahhoz be kell fogadni a hímnek az ivarsejtjeit. Tehát lényeg az, hogy ugye az állatvilág ez így működik, és ugye az ember azt tudjuk, hogy hát egy részben állat. Tehát állati génekkel rendelkezik. Ez bizonyítja a reaktív elménk is. És gyakorlatilag emiatt a működés miatt
van a szex. Oké? És emiatt van az, hogy például, ugye nem tudom, tudjátok-e, hogy a nőstény, tehát a nők, azok nem kezdetben nem menstruáltak, hanem tüzeltek. Így van, tisztán biológia, így van. És akkor beavatkoztak, hogy a nők is, tehát a nőknél változás legyen, tehát hogy a nők is élvezzék a szexuális együttlétet, és ehhez kellett nem a tüzelés, hanem a menstruálás. Tehát beavatkoztak fizikailag. Beavatkozás történt. És onnantól kezdve ugye más lett ez a működés. Hát ez olyan 7000 évvel ezelőtt körülbelül. Tessék? Valamilyen szinten közre játszott, de nem feltétlenül. Tehát attól, hogy van hold, vagy nincs hold, attól ugyanúgy menstruálnának a hölgyek. Jó, tehát lényeg az, hogy most itt vagyunk a Földön. És ugye ezeken azért el kellene gondolkodni, hogy mi okoz az embernek ugye örömérzetet. Mert a legtöbb embernek az igazi örömérzet az a szexuális együttlétből fakad. És igazából nem tudják, hogy, mert nem tapasztalták meg, ami mondjuk hasonló érzet. Na most, ugye én már sok mindent kipróbáltam az életemben, úgy értve, hogy meg kellett csinálni, és amiatt történt a kipróbálás. És hát ugye látom azt, hogy mi az, ami olyan örömet okoz, ami mondjuk felveszi mondjuk a versenyt valamilyen szinten a szexuális örömökkel. De ezt ugye a legtöbb ember nem tudja megtapasztalni. Mondok példát, 2 hónappal ezelőtt, illetve az előző hónapban, nem a október, hogy is volt, november, tehát nem a november 10-i szeminárium, hanem az október 13-ai szemináriumon, jól emlékszem a dátumot, ugye volt a nagy bizonyítványosztás, ha emlékeztek. Tehát ugye ott sok bizonyítvány, és coach bizonyítvány és diploma, a coach az az ember és életjobbításról szól, ki lett osztva. És ugye ott én hallottam olyan válaszokat a kérdésekre, amikor ugye a bizonyítványt vagy a diplomát valaki átvette, amire én azt tudtam mondani, hogy úgy nyilatkozott ott például az egyik hölgy, hogy utána ránéztem azokra a vezetőkre, akikhez tartozik az a hölgy, és legszívesebben oda mentem volna mondani nekik, de hát ugye nem állhattam föl ugye közbe, hogy azt mondjam nekik, hogy na ezért érdemes élni. Amit ott hallott az ember a színpadon, és ahogy az a hölgy például nyilatkozott, azokról a személyekről, aki behozta őt, vagy a vezetőjéről, akinek a csoportjába tartozik. Érted? És én vezetőktől kezdek ilyeneket hallani, tehát a vezetők azt jelenti, hogy akinek csoportja van, kezdek ilyeneket hallani, na, hogy ezért érdemes élni. Igen. Tehát ez a hölgy is a Tusek csoportban volt, akiről beszélek, hogy ezért érdemes élni. Na most a legtöbb ember meg fogalma nincs, hogy ez milyen érzés, és hogy ilyen van, így van, mert nem tudja, mert nem tapasztalta meg. Tehát ugye nekem nagyon régóta van csapatom. Tehát mióta? 91 óta. Én azóta szervezek embereket, és
ugye a teljesen más az, amivel most foglalkozunk, mint amivel foglalkoztunk. Ugye régen elsősorban pénzügyi területtel foglalkoztunk, ugye most pedig az emberek fejlesztésével. Tehát azért nem lehet összehasonlítani a két dolgot, hogy valaki mondjuk valamilyen szinten jó jár anyagilag, most erre azt tudom mondani, most kit érdekel. Vagy elmondja azt, hogy az élete milyen mértékben változott meg pozitív irányban, annak hatására, hogy ő itt van. Érted? És nem csak, hogy itt van, hogy vannak neki azok a személyek, akik vannak neki. Aki behozta őt. Tehát akkor mondanám nektek, hogy tudod, miért nem tudod, mi a különbség? Tehát miért a legfontosabb, vagy a legnagyobb öröm a szexuális öröm? Mert nem tudod, milyenek az emberek, amikor hálásak. Amikor igazán hálásak, érted? Persze tapasztaltál hálát az életedben, csak nem olyan mértékű hálát, mint amit itt tud az ember most tapasztalni azóta, mióta ezzel a területtel foglalkozunk. Tehát most gondolj bele, mi itt arra képesek vagyunk, hogy emberek életét megmentsük. És én már nem egy ember életét mentettem meg, szó szerint. Érted? Na most azért gondold végig, hogy más tevékenységben, amit így csapatostul lehet csinálni, ahol amit tömegesen lehet csinálni, nincsenek életek megmentése. Érted? Tehát az is egy életmegmentés, hogyha valaki mondjuk depressziósan éli az életét, és te kihozod abból az egészből. Érted? Tehát itt olyan mértékű más dolog van abban, amit csinálunk, mint amit eddig az ezelőtt csináltunk, érted? Amit én mindenkinek javasolnám, hogy meg kellene tapasztalni. Tehát amikor az emberek hálásak az irányadban, na az olyan érzés, amin mindent felülír. Érted? Amire azt tudod mondani, na ezért érdemes élni. És az egy olyan érzés, ahol látod például, mit tudom én, kiáll egy házigazda, érted? És totál meghatódik, amikor elkezd beszélni. Azáltal, hogy mert ő ott kim van, érted? Vagy totál meghatódnak emberek, hogy elmondhatják azokat, amit mondhatnak. És akkor azok az emberek, akikhez tartoznak, akkor számukra az egy olyan érzés, ami mondhatjuk, hogy mindent visz. Érted? Mint a piros ásza a pakliba, hogy mindent visz a magyar kártyával. Jó, szóval lényeg az, hogy egy olyan tevékenységben vagyunk benne, ami nem hasonlítható igazából máshoz. Tehát itt szó szerint, tehát azáltal, hogy megmentjük az embereket, megmentjük az egész bolygót. Érted? De hát hogyha az ember azzal foglalkozik csak, hogy nekem milyen jó érzéseim vannak, és gátakat alakítok ki az én saját fejembe azzal kapcsolatban, hogy az embereket én miért ne tudnám szervezni, hát akkor persze, hogy nem lesz az embernek csapata. Mert nem azért nincs csapatod, mert nem csatlakoznak hozzád az emberek. Hanem azért nincs, ha nincs csapatod, azért nincs, mert ott vannak a te magad által kialakított gátak a saját fejedben. Mert én nem hiszem, hogy ha valaki mondjuk egy ideje itt tanul, akkor nem tudna beszélni másnak arról, hogy neki mit adott az itt lét.
mint ugye be is bizonyítják az emberek, hogy tudnak beszélni, mert a színpadon elmondják, hogy mit adott az itt lét. Tehát lényeg az, hogy hát most mi van a te fejedben, gondold végig, mi van a te fejedben? Tehát mi van a te fejedben az emberekkel kapcsolatban? Tehát, hogy én saját magam fejlődjek, a többi az le van fütyülve, majd lesz vele valaki, valamik lesznek az emberekkel, hát majd beszervezik mások, meg majd segítenek mások, de ez véletlenül nem ego. Hát itt mindenkinek megadatik a lehetőség, érted, hogy hozzá segítsek az embereket ahhoz, hogy tanuljanak, fejlődjenek. Érted? És onnantól kezdve neked lesznek hálásak. Mert ha te nem hoztad volna őt ide, most mondok példát, jó, hogy értsétek. Itt van lassan 40 ezer ember. Ugye egy csomó többet szerveztünk jóval, de ennyi van benne a rendszerben, ugye régen töröltünk elég sok embert. Tehát akik régen volt olyan, hogy akik nem léptek, akkor azt fogtuk, kitöröltük. Ezt így gyakorlatilag több tízezret kitöröltünk a múltban. Itt van 40 ezer olyan ember, aki be van regisztrálva, csak nem 40 ezer ember. És annak egy kis százaléka az, ilyen pár százalék, amely tanuló. Na most nem az a cucc, hogy te beregisztrálod őt, érted? Hanem az, tehát azért nem lesz hálás, hogy te beregisztráltad ide. Azért lesz hálás, hogyha eléred nála, hogy ő tanuló legyen. Érted? És tök mindegy, hogy hova regisztrált be. Teljesen mindegy. Mert nem az a feladat, hogy beregisztráljuk, hanem az a feladat, hogy tanulóvá tegyük. Mert attól, hogy be van regisztrálva, attól itt még nem lesz aranykor. Érted? Mert az még nem azt jelenti, hogy tanulja és használja a módszereket. Hanem amikor az ember veszi a fáradtságot, hogy valakinél eléri azt, hogy tanuló legyen. És az nem győzködés, nehogy azt hitt. Még véletlenül se az. Hát fene akarja győzködni az embereket. Az, hogy ő tanuljon, nem nekem kell, hogy fontosabb legyen, hanem neki. Hát ez már elég nagy probléma, hogy nekem fontosabb, hogy ő tanuljon, mint neki. Tehát lényeg az, hogy de mégis csináljuk azt, hogy hozzuk az embereket. És ugye sokan meg kialakítanak a saját fejükben gátakat, hogy ne hozzák az embereket tanulni. De az, hogy hozzuk az embereket tanulni, az fogja megadni azt a lehetőséget, hogy az emberek hálások lesznek az irányodba. Mert te vagy az, aki hatott rá. Érted? Mert itt vannak az emberek, és nem hozzátok be. De kevesen vagyunk ahhoz, hogy mindenkit behozzuk. Érted? Tehát attól, hogy hol van beregisztrálva, teljesen mindegy. Hát most tegnap is tettünk át egy olyan embert, akire ugye irányult a kérdés, hogy van 17 ezer pontja, és mi a 17 ezer pont? Érted? 17 ezer pont. És egy helyen már elért 17 ezer pontot. És akkor megnéztük. Ugye hetes vezető. Egyel alatta van a 8-as igazgatói szintnek. Tehát, hogyha már hozna majd 12 embert, akkor ő elérhetné az igazgatói szintet. Illetve a hetes vezetői szintet, még meg nem az igazgatói szintet. Tehát most gondold végig, és az illetőt ugye beszervezi valaki, akkor onnantól kezdve tanuló, és az ő tanulója lesz, tök mindegy, hogy előtte hol volt, de a pontja itt visszaállt. Érted? És ami azt jelenti, hogy nem kell megvárni, hogy legyen 17 ezer pontja,
neki már van 17 000 pontja. És több az olyan ember itt a rendszerben, akinek van pontja, meg sok pontja van, mint akinek nincs. Mert így működik a rendszerünk. Tehát ami azt jelenti, hogy előnyt élveznek azok, akiknek már van pontjuk. Természetesen. És akkor, mit tudom én, benned kialakul egy lelkiismeret furdalás, de hogy már beregisztrált valahova, máshova, és hát közben meg hát nem szervezem őt, mert máshova beregisztrált, mert hát lelkiismeret furdalásom adódik belőle, mert most azzal kicseszek. Hát ez nem kicseszés. Hát ha már ő beregisztrálta, miért nem hozta be? Sőt, beregisztrálta, lehet, hogy már rég nincs itt az az illető, aki beregisztrálta, érted? Honnan tudod, hogy itt van? Hát hogyha mindenki itt lenne, aki tanuló volt, már ugye 2010-től, akkor nem ennyi tanulónk lenne, hanem sokkal több. Tehát mondhatni azt, hogy a nagy részét gyakorlatilag olyanok hozták be, akik már itt sincsenek. És akkor te meg aggódsz azon, hogy most be van regisztrálva, és akkor örülj neki, hogy be van regisztrálva, legalább már nem kell. Megsporoltad az első felét a szervezésnek. Érted? Sokkal könnyebb utána. Sőt, ha valószínű, be van regisztrálva, akkor már látott videókat. Érted? És akkor meg kell kérdezni csak, hogy láttál már Szedlacsik Miklóstól videókat? És? Tetszenek ezek a videók? Igen. Akkor mi akadályoz meg abban, hogy tanuló legyél? Hót egyszerű dolog. Jó, szóval, és ha behozol embereket, nem azt mondom, hogy mindenki hálás lesz, nem. De nem is arra vágyodik az ember, hogy mindenki hálás legyen. Egyáltalán nem. De lesznek olyanok, akik hálás lesznek. Hálások lesznek. Érted? És onnantól kezdve azt az érzést, egyszerűen olyan érzés, ami más, máshol nincs. Ha nézd meg, felnevelted a gyerekedet, ha már felnevelted, ki az, aki felnevelt már a gyereket? Aha, és kifejezte az olyan irányú háláját? Ki van csukva? Ki van csukva? A gyerekeknek természetes, nem? Hát, sőt, még olyan gyerekekről is hallottam, akik azt mondták, hogy neked szülő kötelességed az anyjának vagy az apjának ezt mondta. Kötelességet, hogy felnőtt vagyok, de még mindig támogass. Kötelességet, hogy vigyázz az unokádra, meg ilyeneket hallok, érted? Hát a fészkes fenét. Na most ez hol van a hálától? Érted? Hol van a hálától? Olyan messze, mint Makó Jeruzsálem. Érted? Szóval te hálát olyan emberektől vársz, akik mondjuk a közvetlen hozzátartozóid. Hát akkor várhatsz. Vagy, ha te hálát barátoktól vársz. Na most, nyilván tisztelt a kivételnek. Hogyan működnek a barátok? Tehát amikor valaki neked barátod lesz, azért lesz a barátod, mert hasonlóan gondolkodtok, körülbelül azonos hangulaton vagytok, sok dologban azonos tulajdonságokkal rendelkeztek, azonos témáról tudtok beszélni, tehát az érdeklődési körötök is nagyon hasonló vagy akár azonos. Na ezért lesz valakinek az a személy a barátja, és nyilván avval találkozni is kell, meg kell ismerkedni, együtt kell lenni. Nyilván összejátszódnak a feltételek, és akkor kialakul egy barátság. Tehát egyértelműen az a barát, nem véletlenül van az a mondás, hogy embert, nem, madarat tolláról, embert barátjáról ismerni meg. Tehát nézd meg a barátját, oké?
És akkor tudod, hogy az illető milyen ember. Ennyi. Tehát ha két ember, ha barátkozik egymással, az nagyon, nagyon nagy mértékben hasonló a két ember. Érted? Nem kinézetre kell, hogy hasonló legyen, működésre. Na most, ha egyik ember, mondjuk két barát, egyik barát a kettő közül elkezd fejlődni, változni, elkezd másként élni, elkezd fölemelkedni a hangulatba, jobb hangulatúvá válik, mit fog a másik csinálni? Így van. Először is megpróbálja visszahúzni. Így van, így van. De ez mind azért, nehogy már. Nehogy már. És azt látjuk a barátságok esetében, hogyha az egyik fejlődik, a másik szó szerint, amit mondtál, irigykedik. Szó szerint. Könnyű az irigység, mert hangulatfüggő. Ugye tanultuk, hogy bizonyos hangulattól, tehát ilyen nyílt ellenséges, általános nyílt ellenséges hangulattól, tehát ha valakinek általában a hangulata ilyen nyílt ellenséges, tehát ha valaki szereti a sportot, vagy szereti a politikát, akkor tuti, hogy kettes az általános hangulata, ezt csak úgy előre mondom. Igen. Jó, ebben biztos lehetsz. Tehát úgy szereti a sportot, hogy nem ő sportol, hanem nézi és érdekli, és megnézi a meccseket, és drukkol, és szurkol, és stb. Tudni, hogy kettes fölött nincs az általános hangulata. És ugyanez a politizáló emberekre, ugyanez vonatkozik. Mert miért? Mert nagyon egyszerű, mert ugye ellenséges. Tehát a politikában megjelenik az ellenségesség, és a csapatjátékokban, sportban megjelenik szintén az ellenségesség. Tehát ami azt jelenti, hogy az ellenfél az az ellenség. És gyakorlatilag ugye ők nincsenek kettes fölött, és olyan szintű emberek, akik kettestől lefele vannak, tehát ugye kettes vagy attól lejjebb, azokban megjelenik az irigység is. Tehát a rossz hangulatú emberekben megjelenik az irigység. Az azt jelenti, hogyha valaki, mit tudom én, többet ér el, mondjuk a barátja többet ér el, vagy többre viszi, vagy jobban mennek a dolgai, vagy mit tudom én, mondjuk neki megy a lefogyás, a másiknak meg nem, csak most mondtam egy példát, érted? Akkor a másikban, akinek nem megy, megjelenik egy irigység. És ezt most miért mondtam? Ezt azért mondtam, mert hát a barátoknak ne hálát várj. Hát ha te elkezdesz fejlődni, ők nem lesznek hálásak. Tehát ha az ember a rokonaitól, vagy a barátaitól várja a hálát, akkor óriási tévedésben van. Ők nem lesznek hálások. Lehet, hogy úgy megfogalmazódik valamelyikbe, ugye a saját szintjén, a saját fejébe, hogy milyen jó, hogy felnevelt az anyám, vagy az apám, vagy a szüleim, mindegy, de ezt már ki nem fejezi. Na most itt viszont megtalálhatod azt az érzést, ami a hálával jár. Érted? Na most gondolj bele, van mondjuk egy olyan ember, aki bukdácsol az életében, már pedig a legtöbb ember bukdácsol. Úgy értjük a bukdácsolást, hogy vannak problémái. Vagy ezen, vagy azon, vagy amazon a területen. Tehát időnként ugye a problémák miatt ugye kicsit kétségbe esik. Ugye így ezt értjük a bukdácsoláson. És az ember egyre kevesebbet bukdácsol. És egyre jobban oldja meg az életét. Sőt, mondjuk elkezd abban is működni, hogy másoknak is segítsen ebben. Akkor ez nem lesz jó neki? Érted? Tehát
egész meg tud változni az élete. És mondok egy példát, itt fölmerült a képzés előtt, hogy ugye a nejem olvasta nekem valamelyik nap, ő szokta böngészni a híreket, és ha olyan hír van, akkor továbbítja felém. Én nem nagyon szoktam a híreket nézni. Hát nézni ő se szokta, csak az interneten keresgél, mert a médiában keresgélsz híreket, mármint úgy értve, hogy a tévében, rádióban ott normális hírekre nem találsz. Tehát képzeljétek el, most nem emlékszem pontosan, hogy azt mondta, hogy beadták, vagy be akarják adni egy olyan tervezetet a parlament elé, hogy ne végezhessen gyógyítást csak olyan személy, akinek van orvosi végzettsége. Ezt úgy hívnák, hogy ilyen kuruzslás lesz orró törvény. Képzeljétek el. Be akarják vezetni. Nem semmi, hogy már ide jutottunk. Ez a hatalom utolsó rúgásai, tudod. Gyógynöveket sem használják. Szóval ami azt jelenti, hogy igen, és akkor már bejönnek azok is, hogyha ha gyógynövényeket használnak emberek mások számára, akkor ugye ez beleütközhet. Nem tudom, hogy miről szól a törvény majd, de ez ilyenek benne vannak, hogy csak olyan végzettséggel végezheti valaki, akinek megvan az orvosi képzettsége, és tehát gyógyítani csak orvos gyógyíthat. Hivatalos. Na most gondold végig, mi lesz azokkal, akik most gyógyítanak? Hát simán egyik pillanatra a másikra be tudják perelni őket. Simán, és el tudják ítélni. Kuruzslásért. Úgyhogy jó kormányunk van, hogy ilyenekbe belemegy. Ez csak azért mondom, mert nem egységes az EU-ba. Mert például... Növényeket már régóta az EU. Tehát például nem egységes az EU-ba, mert ugye az ilyen gépeket Magyarországon már tiltják. Az ilyen gépekkel való vizsgálat. Így van, tehát hogyha azok nem orvosok végzik, hanem magánszemélyek. Az tiltott. Ezért nekem van egy olyan ismerősöm, aki ilyet végez, és kiment Olaszországba, és ott csinálja, mert ott nem tiltott. És Olaszország is EU-s. Tehát nem egységes ez a fajta működés az EU-ba. Tehát ugye vannak olyan országok, akik mint mindig nálunk vezetnek be először mindent. Tehát rajtunk próbálnak ki először mindent, és ugye velünk kísérleteznek, szó szerint általában velünk, magyarokkal kísérleteznek. És itt van először bevezetve. Na most ez ugye a kormányuknak köszönhető, mert a kormány erre megvevő, hogy nálunk kísérletezhetnek. Na most lényeg az, hogy gondoljátok végig, hogy akik most ugye nincs ilyen végzettségük, és foglalkoznak természetgyógyászattal, hát gyakorlatilag a jövőben nem végezhetnek ilyeneket. Ha ezt a törvényt elfogadják. Már pedig ugye itt azért elfogadtak már olyan törvényeket, amit az egészségek a kapcsolatban, amit nem kellett volna. Csak mondok példát az ezüst arany részkoloidra. Ami azt jelenti, hogy az a szervezetbe való bevitele, az kifejezetten jótékony hatású a szervezetre nézve. És erre hoztak olyan jogszabályt, hogy nem lehet belsőleg használni. Tehát rá kell írni az üvegre, hogy belsőleg nem használható. Csak külsőleg. Na most mióta a világ, az ember használja az aranyat, ezüstet, meg a rezet belső használatra. Tehát ami azt jelenti, hogy mondom, a szervezetre kifejezetten jótékony hatású mind a három szer. Ugye ezt úgy hívják, hogy kolloidok. Aranykolloid, ezüstkolloid, részkolloid. Jó, tehát ha ezt is el tudták fogadtatni, ugye akkor... Nem szakértők vannak. Hát, meg ki tudja, hogy azok, akik még akár szakértők is, mennyit fizetnek nekik a valamilyen bankszámlájukra. Azt nem tudni. És hogy mennyire vásárolhatók meg. Tehát, hogy emögött is a gyógyszerlobbi van, az hód biztos, mert az arany és ezüst kolloid mögött is a gyógyszerlobbi volt, meg emögött is a gyógyszerlobbi van, az hód biztos. És a táplálékkiegészítők azok maradtak? Hát a táplálékkiegészítők terén is már volt szigorítás,
nem olyan rég ugye történt ez a szigorítás, akkor amikor az ezüst meg az arany kolloid területén volt. Na szóval lényeg az, hogy példa, most mondok példát, mi forgalmaztunk étrendkiegészítőt, amit most így nem tudok megmutatni, ami malaga bor, az egy nagyon jó termék volt, malaga bor alapba volt az összetevők elvegyítve. És hát most csak úgy lehetne forgalmazni, hogy már csak jövedéki adó megfizetése mellett. Mert hogy alkoholtartalmú, persze. És ezáltal, hogy alkoholtartalmú, már csak jövedéki adót megfizetése mellett lehet ne forgalmazni. Már nem forgalmazzuk, mert ugye a gyártó leállt vele, és ugye azt mondta, hogy akkor gyártja csak, hogyha megrendelünk, mit tudom én, mennyi mennyiséget. Pedig az egy, mondom, nagy, az aztán egy kiváló termék volt. Na szóval lényeg az, hogy ezt most csak azért mondtam el nektek, hogy, hogy lássátok, hogy egy olyan világban élünk, ahol nehezítik az emberek életét, és most akik természetgyógyászattal foglalkoznak, azoknak lehet, hogy át kellene térniük a lelki dolgokkal való foglalkozást, tehát az emberek képzésére. Mert egy ember ugye tanul és fejlődik és elkezdi jobban az életét kezelni, jobban kezelni az életét, akkor kevesebb lesz a problémája. És nem lesz beteg, így van. Így van. Mert ugye említettem az imént, hogy minden probléma, ami történik velünk, az lelki eredetűre vezethető vissza. Tehát a lelkünk okozza. Ránéztem az órára, lejárt az időnk. Jó, úgyhogy lesz egy 20 perces szünetünk, amint befejeztem ezt a részt. Ha bármi kérdésed felmerült, akkor nézz szét a weboldalunkon. Ugye több domainnevünkön tudsz szétnézni. Például az aranykor.net is mi vagyunk, meg a pph.net is, a pph.hu is mi vagyunk. Jó, tehát ugyanarra az oldalra visz föl. Ha még nem vagy tanuló, akkor, akkor váljál tanulóvá. Azáltal a személy által, aki szimpatikus számodra, jó? Tehát te választhatod meg ugye, hogy ki által válsz tanulóvá. Ha nem tudod ki az, aki regisztrált téged, akkor vagy hova lettél regisztrálva, akkor kérdezd meg az irodánkban a irodánkat, Mariant, ugye megadja a választ. Nézz szét az oldalunkon is, és ha úgy látod, hogy itt a helyed, akkor várunk szeretettel a tanulók közé. Jó, ha úgy látod, hogy mégse itt a helyed, akkor sincs gond, semmi probléma. Az idő az úgyis nekünk dolgozik. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmeteket, és coachképzésünk fog következni. Mindenkinek jó tanulást kívánok, szeretlek benneteket, sziasztok!